oldal, amely másfél év alatt népszerűvé tette a magyar futballt. Egy világ, ahol Torgelle, Détári vagy mondjuk Böde mindenek feletti. Egy sportliga, ahol a közösségnek és a lájkoknak köszönhetően Tipsmix Csabik, Milinték vagy Újvári Jocik válnak népszerűvé egyik pillanatról a másikra. Egy bajnokság, amely szigorúan magyar és mennyei, és ahol mindenki jobb, hol mi Lionel Messinél. Ronaldót meghagyjuk is. És néhány maszkos fiatal, akik másfél éve csak egymás szórakoztatására kezdték el készíteni a magyar focit savazó képeket, mára pedig 140 ezernél is több a rajongójuk. Hogy pontosan hányan szerkesztik az oldalt, nem árulják el, de azt mondják, többen, mint ahány MTK-szurkoló van az országban. Van köztünk politológus, tehát egyetemi hallgató, építészmérnök, tehát ahogy minket elképzelnek, hogy ilyen 12-3 éves pattanásos kis gyerekek vagyunk, tehát kicsit többet ér a történet. Kell okozni. Valódi közösség a troll focié, hiszen követői között sokan bravúrosan kezelik a képszerkesztő programokat, így minden nap több tucat képet kapnak a lelkes foci szeretőktől. Alig győznek válogatni. A focistáktól, labdarúgóktól is kapunk képeket, ugye persze névtelenül tesszük ki őket. Válogatott játékostól is kaptunk már képeket. Annyira ügyesen photoshopolnak ezek a srácok, hogy lehet, hogy inkább azt kéne választani, mint a futballt. Mindig csak állarcban nyilatkoznak, hogy ezzel elkerüljék a felesleges félreértéseket. Aki megtudnák, hogy melyik csapatnak szurkolunk, tehát azzal adnánk egy támadási felületet. Tehát, hogy elvesztenénk ezt a, mondja szép szóval, hitelességünket. A hitelességünket, igen. És ha már állarc... Ezt dobtak ki a Google képkereső jó minőségben. A megidézett futballisták életnagyságban mozgó szájjal. Nekem is jó a humorom, úgyhogy én is jókat tudok derülni, akár még saját magamon, úgyhogy úgy érzem, hogy akkor nő fel igazán az ember, hogyha saját magán tud jó ízűen nevetni, ezzel nincs problémám. Addig jó, míg rólam csinálják ezeket, nem pedig nekem kell másokról ismeretlenül. Igyekszünk nem kivételezni. Amit én képviselek, az ugye tetszik az embereknek, és ezáltal foglalkoznak velem. Ami pozitív és vicces, azokkal igazából, hát jót nevetek én is rajtuk, de amikor már egy kicsit sok, amikor már olyan irányba megy el, ami nekem nem tetszik, akkor annak azért nem örülök. Na de a jó humorú Kiskokón és a népszerű Torgellén kívül is vannak kedvenc szereplői a virtuális sportligának. Így a góltalanságáról már-már világhírű Rudolf Gergely, a hollandok elleni öngólját legendás mozdulattal záró Devecseri Szilárd, vagy a lambóját csúnyán összetörő Dzsudzsák Balázs. A legnépszerűbb bejegyzéseik viszont a már-már történelmi 8-1 után születtek. A holland-magyar. A holland meccs az egyértelmű, igen. Akkor két milliós látogatottságunk volt körülbelül, tehát hát most átlagban másfél milliós. Tehát én keveslem egyfolytában, persze. Igen. De... Mi tartjuk benne a lelket, hogyha véletlenül lemegy 1,2 millió alá, hogy a heti, hogy az még nem a világkatasztrófa. Pedig az. Na de az állarcosok mellett azért vannak az oldalnak arcai. Így Rekop György, aki magára vállalta, hogy tartja a hátát a trollfocis fiúk helyett. És ne feledjük Torgelle R. Sándor megalkotóját, Horthy Gábort, hiszen ő titulálta a levegő urának Sanyit annak idején. Az örökké valóság része lettem. Tehát így, hogy Einstein, az Aurora cirkáló és R. Sanyi keresztapja. A levegő ura, R. Sanyi! Hát ezt a nevet rá kell! Hova fölment ez a fickó, te jó ég! Amikor ezt kimondtam, nem is gondoltam rá, hogy ebből legenda lesz, és utána egyre többet látom, és nagyon büszke vagyok rá, hogy én lehetem a keresztapja. Azért a fő profilomat tekintve én mégiscsak humoristaként tevékenykedem, és hát volt ma olyan fellépésem, hogy a saját tuti kis anyagomat nem igazán tudtam keresztül vinni, mert olyan volt a közönség, aki ezeket a poénokat igényelte, de aztán rájöttem, hogy ez a legjobb, ez a legolcsóbb történés, ugyanis ugye eddig 40 percet beszéltem, most meg 20 percen keresztül mondtam, hogy slamb, meg faf, és megvoltunk. Most, hogy Gábor tiszteletbeli admin lett, térjünk vissza a virtuális sportligához. Misszió, tehát futball szerető emberek vagyunk, imádjuk a magyar futball, tehát mi lenne más a célja? Tehát az, hogy minél több emberhez eljutatni az egészet. Fricska, hát jó persze, mi lennék a legboldogabbak, hogyha nem kéne fricskázni ezt az egészet. Rengeteg olyan visszajelzést kapunk, hogy csak miattunk mentek ki meccsekre például.
Ugye mindig megemlítjük ezt az újpesti jófogot, amit annyira fölhájpoltunk, hogy hát egy 4000 ember lement. Jó, lehet most nem mind miattunk mentek le, de hogyha azt vesztük, hogy 400 volt a siófognak az átlagnézőszámában az évben, az valamit azért csak-csak jelent. Sokan úgy tartják, alig másfél év alatt többet tettek a magyar labdarúgásért, mint jó néhány a futballban vezető beosztású. Álmuk, hogy egyszer szerkesztőségként működhessenek, és hogy megéljenek a trollfociskodásból. Na meg persze, hogy minél több embert a magyar futball szeretetére biztassanak. Így vagy úgy.